A mai adásban a DP-ben nézünk szét, Dombi Miklós és Pintér Tamás tervező stúdiójában, és hát arról beszélünk, hogy milyen új irányok vannak az építőiparban, és hogy milyen lesz az irodaházaknak a közeljövője, meg a távoli jövője. Mindezt nyilvánvalóan a Liberty irodaház kapcsán, aminek ők a tervezői, és ami most épül Budapesten. És hát beszélni fogunk anyaghasználatról, fenntarthatóságról, és arról, hogy milyen körülmények között érzi jól magát egy dolgozó 2022-23-ban és a közeljövőben. Szóval, hogy mi a speciális a Libertyben a magyar irodapiacon? Lokáció, méret, környezettudatosság, korszerűség. De ez mit jelenti, hogy ez egy nagyon könnyen megközelíthető, nagyon-nagyon korszerű és környezetbarát nagy irodaház? És elég nagy is, igen. Aha. Ez a földszinti alaprajz, amit most látunk. Ezen lehet látni, hogy ugye 3 passzázsal közelíthető meg az épület, 3 különböző irányból. Ugye a földszinten általában valamilyen vendéglátó vagy kereskedelmi funkciók kapnak helyet. Most ugye itt a tervezés közben jött a felkérés vagy a változás, hogy egy szállodaláncnak a 2 szálloda brandje fog ide beköltözni az épületbe, tehát irodaháznak készült eredetileg, viszont elég flexibilis az a szerkezeti rendszer, amivel tervezzük az irodaházakat. Tehát nem mondom, hogy nagyon könnyű volt a feladat, de meg lehetett oldani, hogy a szállodai igényeket ki tudjuk elégíteni. Szóval hol tart most az építkezés? Jelenleg a Sellentkor kiépítések zajlanak, ugye július környékén elkészült a szerkezet. A Sellentkor az gyakorlatilag az épület külső homlokzata, a fő közösségi területek, illetve mindazon technológiáknak az összességi gépészeti, elektromos rendszerek, épületfelügyelet, ami majd a későbbi működését biztosítja. És ugye az alsó 4 szinten ugye iroda funkciót kap, ezek az irodai kiépítések már azok, ahol konkrét szerződött bérlő van, az ugye év elején készül el, és maga a hotel funkció, ami a felső 4 szintje, tehát 5-től a 8. szintig, az pedig év végén. Ugye az iroda piacon is nagyon komoly igény ma már, hogy kiegészítő szolgáltatások legyenek egy irodaépületben, amik az ott dolgozó embereknek a jó létét, a kellemes munkavégzését segítik elő. Szép belső udvar, zöld belső udvar, a tetőre terveztünk egy ilyen futókört, első szinten egy ilyen 2 szintes Sky Garden, ez most egy picit már átalakult. Ez az átnövényket, ugye? Igen. Picit már átalakult, mert ugye a hotel ide beköltözött, és neki lesz egy ilyen skybarja ebbe a pozícióba, de a szellemiségét azt valamennyire meg tudtuk tartani. Tudnál mesélni nekünk érdekességeket az építkezéssel kapcsolatban, mert hogy te azért mindenben belelátsz, ami itt történik. Anyaghasználat, olyan megoldások, amikkel korábban mondjuk nem feltétlenül találkozott az ember. Ami mindenképp egy érdekessége ennek az épületnek az az, hogy vegyes funkciója van, tehát ugye épület szerkezetét tekintve, hogy egy irodaháznak készült az épület, de ugye megkapta ezt a vegyes funkciót, hogy ugye kialakul benne egy hotel, ugye a felső 4 szinten. Ez az egyik nagyon nagy érdekessége, és ugye itt nyilván épületszerkezeti és rétegrendi szempontból más a követelmény az egyiknél és más a másiknál. A másik nyilván érdekessége, amivel egyébként tényleg nem foglalkozunk, vagy nem találkoztunk még korábban, az az, hogy ugye 2 nemzetközi hotel standard szerint kell kivitelezni a felső 4 szintet, és nyilván ezek a követelmények, ezek műszaki tartalmakban is megjelennek. Az épület arca az a homlokzata gyakorlatilag, és minden ilyenfajta épületnek kell, hogy legyen szerintünk valamiféle identitása, és mi ezt gondoltuk annak idején. Nagyon sokféle variációt készítettünk erre a homlokzati rendszerre, vagy ritmusra, sokféle anyagot és színvariációt megvizsgáltunk, például a mázas kerámiától az alumínium, festett alumínium lamellákig, és parametrikus rendszerrel alakítottuk ki ezt az érdekes ritmust, hogy folyamatosan táguló és szűkülő
távolságokra helyezkednek el ezek a lamellák egymástól, és ez ad egy ilyen sajátságos arcot az épületnek. Tehát, hogy kell elképzelni egy ilyen nagy projektet? Mert az átlagember az mondjuk épít egy házat, és akkor látja, hogy 3-4-en fúrnak, faragnak rajta, de itt nyilvánvalóan sokat. Hát mondjuk azt gondolom, hogy mondjuk az eddigi egyidejűség az olyan 250 fő volt. Most, hogy a hotel területeknek a fit-out kiépítés megkezdődik, én azt gondolom, hogy ez fel fog húzni a 350-400. Mikor lesz a csúcs? Az mikor várható ütemezés szerint? Amikor hát ez egy jó kérdés. Én azt gondolom, hogy nagyságrendileg szerintem így ez év vége, januári hónap. Ott nagy felhajtás lesz. És te kivitelezői oldalról mikor jössz el arra a pontra, hogy így megérkezz az épülethez, és azt mondta, hogy wow, hogy már értem, már alakul, már látom azt, amit a terveken elképzeltem, hogy az olyan lesz, vagy sem. Igen, az átadás előtt? Hát ez érdekes, ugye, mert a mi szakmánk ilyen szempontból nem túl hálás, mert ugye állandóan csak a hibákat keressük, és végül is mondjuk az a katarzis élmény, ez a végén jön el, hogy na, akkor ez elkészült. De megvan egy ilyen óriási irodaház? A végén megvan, igen. És a végén az a jó, hogy mindenkiben megvan. Tehát azok a felek, akik látszólag mondjuk egymással szemben álló felek, de nyilván mindenki azért dolgozik, hogy a projekt jó legyen, egyszer csak a végére mindenki boldog lesz tőle. És akkor ez várható valamikor 2023 közepén, végén, attól függ, hogy melyik részről beszélünk. Így van, attól függ, hogy melyik funkció. Így van. Úgyhogy itt lehet, hogy több alkalommal lesz ilyen jövő évben. Na, és a mai adásra ennyi, de folytatjuk egy következő epizóddal a Liberty irodaházról. Sziasztok!